Soma, én kiköptem a tüdőmet, úgyhogy kezd el elmondani, hogy hol vagyunk. Addig én írok az embernek. Megérkeztünk arra a helyszínre, ahonnan majd rajtolni fog a La Festa. Miglia. Der Japan. Der Japan. Nem, mert az olasz az nem La Festa. Nem, tényleg igazad van, mert az sima. Igen. Ez egy 97 óta működő rendezvény, ami a híres és ismert japán-olasz barátságnak az ünneplésére van. 2 évente elrendezik ezt a rallit. Ez egy különleges alkalom, mert általában október közepén szokott megrendezve lenni. Ezt nagyon szép magyarosan mondtam, viszont most szeptember vége van. Úgyhogy hát igazából teljesen véletlenszerűen keveredtünk ide, ugyanis a Fuji Speedway-en a PR igazgató szólt, hogy egyébként lesz egy ilyen esemény pont másnap, úgyhogy jöjjünk. Érdekel ez bennünket. Érdekel ez bennünket, hogy az 1920 és 1961 közötti olyan versenyautók, amiknek még a nevét se láttam leírva, azokat meg tudjuk simogatni és nézegetni itt a rajtnál. És tegnap este óta a 3 levélváltásunkkal még odáig jutottunk el, hogy már elkezdtek ők, és ez megint a japán kultúra, elkezdtek ők elnézést kérni azért, hogy a rendezővel beszélt Yamada az emberünk, hogy nem tudnak VIP parkolást biztosítani, hogy azt meg tudjuk-e magunk oldani, de már Yamadánál van a 4 VIP belépő, hogy mindenhonnan tudjunk forgatni, és egyébként a rajt viszonylag komoly belvárosi helyen, Harajukuban, ami az egyik legkomolyabb belvárosi hely, ott van, itt van a rajtkapu mellettünk, rajta az eredeti millemilliás cuccok, mert hogy ugye tényleg ennek, hogy írják az internet oldalon, hogy a japán-olasz barátság? Igen, ezt az előbb elmondtam, hogy a híres, neves és ismert japán-olasz barátságra tartják. Úgyhogy nagyon-nagyon kemény a sztori, imádom, és iszonyat belváros, és ezt úgy lezáratták miatta, mint annak a rendje, és itt mögöttünk van egyébként egy iszonyat nagyméretű park, ez gyakorlatilag a legnagyobb parkja a városnak, ide járnak ki megnyugodni, és ez azért nagyon fura, mert egyébként az igazán a város közepén vagyunk. Van benne egy Meiji szentély nevezetű gyönyörű templom, meg még jó sok minden más, de ezt úgy képzeljétek el, hogy ez egy akkora park, mint nálunk egy kerület körülbelül. Ez a tokiói arborétum. Körülbelül, igen. És úgy csinálták meg a rendezők, hogy ezen a parkon átgurulnak. Tehát a rajtelőkészítő az autóknak, az hátrébb van 1 kilométerrel, valószínűleg egyébként majd oda is fölmehetünk, ha megvan a belépőnk, és akkor a parkon keresztül ide gurulnak, és innen elrajtolnak erre a kis 4 napos túrára, ami 1100 kilométer. 680 mérföld. Úgyhogy az a kb. Annyi, mert igen, valahogy úgy. Yamada hívott, bocsánat, én kiszállok a rendezvényből. Viszlát! こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound past Diamond Park, requesting you to head up. Any more details on that call? Can't flow supposed till we bubble up. Like you say, swimming if I can't flow with the tape, paper, rip it clean slate. Here we go, dropping like Geronimo, popping trapper, can't flow. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Egyszer volt szó róla, hogy tudok menni a Millemillián egy ciprusi baráttal, aztán végül is sajnos a bérelt autó, amit bérelt Angliából, az kiderült, hogy a cég csődbe ment, az előleg is ott maradt náluk, és sose lett ebből semmi sajnos, úgyhogy pedig azért az olasz verseny, az sok-sok filmből látszik, hogy ez egy elképesztően komoly történelem, meg micsoda autók vannak. Nice to meet you, konnichiwa. How is the horsepower in it? How much is the horsepower? 130. And how big is the engine? 4.3. Beautiful. And how are you preparing yourself for the 4 days of racing here? It's not so long for this car? Oh, it's okay. This is the fifth time? Fourth time. Uh-huh. And we completed all the race. So never was a problem with it. And you like this event? From 2 years to years? Yes. Yes? Beautiful. And what about the results? What are the expectations? We winning? No. Yeah. We finished at 50th or something like that. No. Not bad. Not bad. Not bad.
We are cheering with you guys. Thank you very much. See you. Ezek most állítanak futóművet? Vagy csak ellen? Nem, ez kérlek szépen, ez technikai átvétel lehet, vagy valami ilyesmi. Gép átvétel? Ez gépátvétel. Vagy valami. Itt figyelj, itt az esővédelem azért máshogy néz ki. Fölveszik az Ati által is ismert anorákot. Susogós melegítőt? A susi melegítőt. Nagyon menő. Ez megint olyan érzés, mint tegnap a Le van takarva az ülés? Hát nyilván, hogy azért a bőr az ne kapjon. Hát kollekciónál. figyelj, tudod milyen értékek ezek? Hát figyelj, nem is értem, hogy kihozzák esőbe. Merénybaromban is volt akarva az ülés, ha emlékeztek. Igen. Igen. Annyira kemény látni, hogy ezek az autók, amiket szintén csak katalógusban meg képen látsz, nemhogy élőbe, de hogy ezzel most fogják magukat, és elindulnak egy 1100 kilométeres. És azt figyeled, hogy igazándiból japán automárka nyilván ezekből az időkből alig van még, és hogy tehát európai gyártók modelljei vannak itt japán rendszámmal, megvásárolva, okosba, ilyen állapotba tartva. Igen, tehát ilyen állapotban Végen van tartva, van. és 2 évente kihozzák őket ide, és szétrugják. Így van. Igen. Bandini. Híres versenyző volt. Aztán egy-két versenyautót az gyártott ő is ilyen privátként. Nem lett annyira sikeres, mint a Ferrari, de ő is így kiemelkedett. Hát azért van itt Mercedes is, nincs azzal baj. Porsche is. Alfákból millió darab. Ferrari, ráadásul jobb kormányos. Érted? Az mi rendelés lehetett, mi? Igen, ott az elején van, azért azt érdemes Nagyon megnézni. durva. És hiába vagyunk egyébként egy parkban, meg egy Sintó szentély szomszédságában, azért egy 96 darab vending machine automata az van. Tehát... Nézd meg, leragasztottak mindent, Viktor. Hogy még a csomagtartóba sem menjen bele a víz. Véletlenül se. Igen. Úristen, de gyönyörű. Na, itt egy japán autó, tessék. De Toyota 2000 GT. Így van. Ez Is. ez a legjobban szeretett japán oldtimer, maradjunk annyiba, gyakorlatilag, ezt ez a kijelenthetjük. beltér, ez a stílus. És nézd meg, minden eredeti, és akkor Viktor bal oldalon pedig a 2 darab Tripmaster. Az egyiket ugye, ahol a nagy számokat látod, azokat nullázza, a másikon pedig futnak az órák, számol neki vissza a különböző átlagtartó szakaszokon, mert ugye itt úgy van a verseny, hogy időről időre vannak az útvonalon ilyen átlagtartó szakaszok, ahol meg van határozva, hogy mondjuk a következő 10x kilométert, itt innen alapján 48,2 km/órás átlaggal kell teljesíteni. És minél közelebb kell legyél ahhoz az exakt másodperchez, tizedhez, ezredhez, ezredre mérnek, és ugye azokkal az órákkal olyat tudnak csinálni, hogy az pluszba vagy mínuszban méri, hogy hol tartasz az útvonalon éppen a megfelelő távolsághoz képest, és minél jobbkor kell szakítani. Minden egyes eltelt század másodperc az büntető hibapont, és a végén így alakul ki az eredmény. De pluszban meg mínuszban is? Igen. És minél kevesebb eltérésednek kell lennie. És úgy alakul ki a verseny. Nem azért, aki a leggyorsabb, hanem aki a legpontosabb. Igen. Nyilván nagyon sokan leszarják ezt, és inkább csak élvezkednek, de hogyha a versenyben akarsz menni, már pedig azért rajtuk látszik. Igen. Hihetetlen. Szóval, hogy minél jobban rákészülsz, például szerintem ebbe konkrétan, mintha egy iPad-et látnék a jobb oldalon. Igen. Hogy ők annyira fel vannak készülve, hogy nekik ez a futóóra, meg ez a mérő, ez rá van generálva egy iPad-re. Nem, ez csak egy digitális. Ja. De ugyanilyen. Nagyon durva. Tehát, hogy ők ketten tudkora komolyan veszik a versenyt, ők nem kirándulni jöttek. Nyilván hirdetnek eredményt a korosztályokban is, van összesített eredmény, és van úgy is, hogy a szakaszokon kik voltak a legjobbak, azt is külön díjazzák, tehát minden szakaszgyőztes is szokott kapni külön díjat. Kurva menő. És itt tényleg meg esőbe kihozzák. És van mindegyiknek ilyen kis takarója, amit teli kabrió. Hát, bocsánat, pardon. Igen, de mondjuk ezért, amikor majd elindulnak, ezt azért le kell venni, és onnantól ez a 300 SLS kabrió marad, és igen. Ennek az árából a magyar, ezt akartam mondani, ennek az árából a magyar államadósságot ki tudnánk fizetni. Igen. Atya úristen. Érted? Itt áll esőben egy 300 SL. Igen. Amivel mindjárt mennek. Ez olyan, amit a múzeumban is úgy kerítenek körbe, hogy még véletlenül se érje hozzá. Igen. Itt a 2 csávó meg elmegy vele 1001-et 4 nap alatt az esőbe. 2 évente A feltételezhetően. városokon 2 évente, igen.
Tokió legzsúfoltabb városi Jó, szénát. igazániból a Mille Millián Olaszországban ugyanezt csinálják, tehát azt ne felejtsük el, hogy ez nem itt egyedi, hanem ez is kialakult valamiből. Persze. De az, hogy a nagy olasz-magyar, az olasz-japán barátságból ki tudtak alakítani egy olyan versenyt itt, hogy 60 autó elindul, arra szerintem egyébként... Sőt, 75 most már. Sőt, most már idén 75. Azért arra szerintem az olaszok is büszkék lehetnek. Az biztos. Tehát nem véletlenül merik ezt itt megtenni. És ez már a második 190-esel Igen. egyébként. Azért nézd meg, ők vagy oda montázsolták a Fujit a háttérbe, vagy ők tudtak egy olyan helyet, ahol látszik. Ott van a képen. Félek, hogy ilyen kép a földön nincs. Na akkor mindenki ott fotózkodna, nem? Lehet, hogy jó időben voltak, jó helyen. Persze. Csak általában a felhők azok folynak. Igen, karácsonykor vannak. Ott is ott van benne az óra. Na ott már iPad van, látod, Viktor? Korabeli. Korabeli iPad. Hihetetlen gyönyörűek ezek az autók. iPad-ú. És érted, azért látszik a kipufogónkon is, hogy ez nem garázsban áll, hanem azt azért használják. Igen. Figyelj, ha kihozod egy ilyen versenyre, akkor el tudom képzelni, hogy akár még Daikokura is vagy valahova kijárkálsz néha. Igen. Tehát, hogy valószínűleg ők akkor ezeket nem úgy tárolják, hogy soha nem hozzuk ki, és van ilyenem a garázsban, hanem használják. Nagyon menő. És ülnek bent, már fel vannak készülve, Igen. esernyővel. És ez a harmadik 190-essel. Tehát azért 3 darab 190-eset egymás mellett egy parkolóba látni. De a 300 az azért az sokkal Igen, fájdalmasabb. úgy, hogy közben itt van egy 300-essel is. Porsche-k. Azt mondták, még 356 is van elméletileg, eredeti. Ejha. Kiskölyöknek ilyen kéne nekem is a kerekesszékre. Meg is találtam. Jézus. Na ez a kocsi a másik magyar államadósság. Cukik még letakarták így erre a fél órára, de hát... Rendesen. De ezekhez hogy van alkatrész fenntartani? Nem jutok szóhoz, hogy tényleg ezekkel csapják neki. Igen. De tényleg honnan? Tehát valami tönkre megy. Honnan az Istenből szerzel egy... Mondjuk még a Porsche-ből pont kinézem, hogy van. Biztos, hogy gyártják ezeknél a nagy cégeknél utólagosan is ezekhez az autókhoz az alkatrészeket, mert azért van felvevő piac. Hát meg bármennyit kifizetnek érte. Az meg a másik, hogy annyit kérsz érte, amennyit nem szégyelsz. És itt is fel vannak készülve, be van pakolva minden, zacskó, ruha. Ott is ott az ők óra. csak egy méter számlálóval dolgoznak. Ide nem fér be az iPad. Igen, meg eső, tehát hogy vizes lett volna. Na, elkezdenek gurulni. Viktor, menjünk oda és nézegessük, hogy elgurulnak. Menjünk oda-vissza. Ez kegyetlen érzés itt lenni. Menjünk erre szerintem. És megnézzük, ahogy kigurulgatnak. Meg azokat a régi 20-as évekbelieket, azoknak még a beindítása is egy külön művelet. De milyen jól szól. Ati, ezt megfogod, vagy kidobjuk meg? Önindítós, érted? Az etapát beszélő a csávókon az mi? Azt akartam mondani, hogy azért Kurva menő. zseniális, zseniális. Milyen hangos lehet, hogyha etapát beszélővel mennek, mi? Hát van szélzaj, az tuti. Ez jobban indul, mint otthon az enyém. Pöcröf! Öreg hány éves, hallod? A 2. Valószínűleg újonnan vette az autót. Jézusom, szülye! És egyébként lehet. Imádom. Viktor, kimehetsz szembe is, hogy a kifordulás forgast, ha akarod. Az
minden autó kiparkolásánál vicces lesz. Hogy jár alapjáraton? Mint a Doxa. Kamera főtéve okosba. Ez szerintem azt jelenti, hogy takarodjunk arrébb. Hát mennyi hátrébb paraszt? Csak finoman kifogalmazva. Elférsz, Józsua? Annyira vicces, hogy Japánban vagyunk, de minden hivatalos matrica olaszul van fölrakva. Igen. Érted? És ott a kézi. Kívül van a kocsiba. Igen. Na, ez való nekem, mert úgyis jobb oldalt keresem mindig. Rohadt menő, átbeszélővel. Iszonyat menő. Hivatalos ruházatban. És önindítós, azért ezt így hangsúlyozom. Igen. Rámelnél ülni egy 1924-es technikára? Mint a szar. Tényleg? Aha. Viktor, menjünk egy ilyen versenyt egyszer, egy ilyen 1920-as kocsival? Honnan szerzünk kocsit? Élnéd? Figyelj, a bérleti díjat nem tudnánk megtermelni 10 000 év alatt. Egy 57-es Dutrát föl tudok ajánlani. Lehet, hogy tudunk vele menni. Tudtok, hát járóképes. Ott áll a garázsban. Bazzeg, egyszer ezt meg kell csinálni. Már nem a japánt, hanem az olaszt. Mert oda el lehet jutni. Jó, a Dutra az messze van az olasztól, de... Nem úgy, de hogy az olasz versenyre, tehát az eredeti millemilliára. So we would like to thank you the opportunity. And yesterday you said you like our shirt, so we would like to present to you a small gift. An own t-shirt from our brand. Thank you very much. The same as they wearing. Yeah, yes. it's completely the same. So we hope so we can come back sometimes to the Fuji. And we would like to thanks again the yesterday, the today and so on. So arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Okay, from Monday, I'll wear these t-shirts and go to the company. Send me a picture, please. Okay, of course I do. Yamada, arigato, thank you. Arigato. Thank you. Arigato. Bye. Ciao. Bye. Na hát, még nincs 11 óra, vagy mondjuk 11 óra múlt pár Pont perccel. 11 óra van. 11 óra van, és már kétszer nagyjából elsírtam magamat. Hát körülbelül, ugye? Ha nem többször. Ezen is, hogy így örül neki, meg hogy meg tudtuk lepni, meg az egészen, hogy itt tudtunk lenni, és ez megint egy olyan szituáció, amit nem terveztünk, nem volt lebeszélve, és tök véletlenül sikerült. Igen. Mert hogy a csávó tegnap mondta, hogy ő ma jön ide, és hogy ez érdekele bennünket. De hogy hagyjad már, nem. Azt be kell vallanom, hogy nekem azért ebből a korból viszonylag limitált a tudásom ezekről a kocsikról. Nekem is. De csak a környezetükben lenni, már az is ilyen elképesztő. Igen. Tehát, hogy olyan hangulatot és olyan történelmet árasztanak magukból, odamész egy ilyenhez, és amikor ezt beindítják, nem érted, hogy hol vagy. Úgyhogy biztos lehetne ezt jobban, szebben, mélyebben feldolgozni, biztos tök menő lenne egyszer a millemilliát is megcsinálni. Azt tuti. De ahhoz szerintem tanulnunk kell rohadt sokat. Igen. Hogy ezt pontosan értsük, hogy mi micsoda, mert a modern versenyzésben valamennyire átlátjuk, hogy mi miért történik. Persze, hát meg de azért évből van. Ez nagyon más zene, Hát úgyhogy... Voltak konkrétan 100 éves autók. Tehát 100 éves autó, amiben beleül valaki és elmegy és versenyzik vele, tehát most lenyom 1100 km. 100 éves autó. Hát meg pacsisztam olyan csávóval, aki olyan autóba ül, ami 24-ben Le Mans nyert. Mi van? Igen, és itt van, és nyomja. Itt van, és megy vele 1001-et. Igen. És meg itt van egy kis abartban egy csávó, aki júniusban lenyomta a millemilliát, visszahozta a kocsiját, és most lenyomja ezt is. Mert miért ne? Hihetetlen ezt végighallgatni, meg átérezni. És beszélgettem egy úriemberrel, itt van biznisze, itt él 30 éve egy brit csávó, szinte mindenkit ismer, és azt mondja, hogy csak nekik, a haverjaival, akik közül többen itt indultak, nekik van tök sok saját rendezésű hasonló, vagy olyan eventjük, ami nem verseny, hanem csak 3 napig felvonulgatnak, és azt mondja, mindegyik megél. Mondta, hogy múltkor kitaláltak egy rendezvényt a belvárosra, kibéreltek valami hotelnek egy parkolóházát, és 200-nál több autó jött el, és a következőt már úgy kellett rendezni, hogy regisztráltatni kellett csak azért, hogy tudják, mekkora hely kell. Tehát, hogy az autós kultúra ki van éhezve. Igen. És továbbra is ugyanerre, hogy csak találkozzanak, és beszéljenek, és együtt legyenek, és nem arra, hogy te Józsi, forgasd le! Az is jó, persze, de ez már nagyon más kávéház ezeknél az autóknál. Nem tudom, hogy ez egy egész adás volt-e, vagy csak egy rész, de azért elbúcsúzkodunk tőletek. Köszönjük, hogy ma is itt voltatok velünk. Viszlát innen Harajukuból, csak hogy a helyet is tudjam mondani, hogy hol vagyunk Tokión belül.
Jövő héten is lesz garázs, addig is tartsatok majd velünk. TikTok, YouTube, Facebook, 2 JZ Somi, mindenhol fel tessék iratkozni, mert abból lesz a bevétel. Jövő héten találkozunk, sziasztok! Sziasztok! Támogatunk a Sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. Progame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. A megújuló Hungaroring első és egyetlen versenye az International GT Open lesz az F1 előtt idén. Újra testközelből élvezhetitek a GT3-as autók csatáit, többek között korábbi DTM bajnokkal és magyar versenyzőkkel is a mezőnyben. 3 különböző formaautós kategória is tiszteletét teszi, és a Porsche Cup Benelux futamait is élvezhetjük július 5-én és 6-án a Hungaroringen. Jegyek már kaphatók a gpticketshop.hu oldalán.